Na hellóztok! Ahogy azt már az előző videóban ígértem, rendezvényes tartalommal jövök ebben az epizódban. Most indulok el a helyszínre, nem kell nagyon messzire menni, Tatabányán belülre megyünk, körülbelül 9 kilométerre. Egy szabadtéri, hát hogy is mondjam, ez ilyen csapatépítő egyik nagy ipari parkos cégnek. Körülbelül 80-100 vagy egy kicsivel több ember lesz. Úgyhogy bepakoltam már mindent, ami kell. Dani barátom is lassan indul, ő hozza a szubokat, meg a nagyobb történetet, a nagyobb dolgokat. Onnan jelentkezek. Hát megérkeztem a helyszínre, egyenlőre még nincs itt senki. Aztán felhívtam ugye a három zenészünk, a Boldizsár Family, fölhívtam az Istvánt, hogy kérdezze meg a szervezőt, hogy mikor érnek ide. Próbálja elérni, de egyenlőre nem elérhető, valószínűleg már úton vannak. Én meg nem tudok oda bemenni a helyszínre, mert le van zárva, meg hát magánterület. Úgyhogy egyenlőre várok. Hát most jön egy autó, remélem, hogy ő. Sajnos még nem a szervező jött, úgyhogy mindjárt megfordítom. Amúgy távolról így néz ki a helyszín. Ott van bent hátul egy ilyen nyitott parti sátor. Ott lesz elvileg a rendezvény. Úgyhogy itt van a lezárt rész, nem tudok bemenni. Pedig már rég lehetne pakolni. Úgy látszik, hogy megint sietésbe leszünk. Mert már a zenészek is készülődnek, de hát 3 órakor kezdődik a rendezvény. Hát csak annyira utálom, amikor sietni kell, és utolsó pillanatban kell mindent csinálni. Nem lehet előtte itt lenni 1-2 órával, másféllel, úgyhogy... Na, közben megérkezett Dani bácsi, ugye. Már ott jön a Forddal. Úgyhogy... Na, helyzetjelentés! Itt van Acsai Balázs is velünk. Dani bácsi. Jelenleg így nézünk ki. Egy ilyen nyitott parti sátor, állandó installáció, fémszerkezettel. És karlámpák fölszerelve. Szokásos szubok. Egy monitor. Karlámpákkal jöttünk csak, de hát így is brutálul világítanak. Kábelmenedzsmentet azt még majd megcsináljuk. Szokásos dolog. PKN. Ventilátorok. Ne süljünk meg. Jó, hát ezeket majd elrendezzük. Ezek brutálak, ezek a lámpák. Kocsikkal már nem sokára elállunk. Sziasztok! Szép jó napot kívánok minden kedves vendégnek! Köszönjük szépen a meghívásunkat a Boldizsár Family zenekar basszusgitárének Boldizsár. Billentyűjének Boldizsár Rihár. Sziasztok! És jó magam gitárének Boldizsár István vagyok, a Boldizsár Family zenekar. A stúdiósaink pedig a Dániel és a Lassika. Köszönjük őket is sok szeretettel. Küldjük az első dalt a lányoknak. Nagyon sok szeretettel.
Jó ez, Davikám, nem? Királyúszó. Itt van Balázs is. Figyelj, oda a izéhez, a vezérálláshoz. Ja, köszi szépen! Mi a helyzet, Balázs? Jó, ugye? És együtt azért van maga jó barátom.
come on, baby, let's play with you. Oh, a kis csajnak jó. Már is meghalom, nem jó. Mert ő mozdás, és tudó, a forrás nem tudődik a jó. Oh, mentor, a te mentor. Oh, a dolce vita tomba. Nem is összeállom, hogy elmesélem, milyen jó, hogy vagyok. Szinte régió talán, egyet mond, egyet gondol. Hogy történjen bármi, ami én meghalok, mi egyéből való. Hogy történjen bármi, ami én meghalok, mi egyéből való. Mint a leszakított hallgatódigán, mint az 5 millió magyar, akik nem hallnak virág. Mint forgalmunkban, mi történne rá, ha nem vigyázol rá, olyanok leszünk mi is nélkül. És bár a lényeges, segítsek, hogy ti vagytok! Amíg nem értél, nehéz életem, hogy történjen bármi, ami én meghalok, mi egy vérből való vagyunk. Hogy történjen bármi, ami én meghalok, mi egy vérből való. Köszönjük szépen! Után még mindig ég a láng, remélem örökké így lesz, elkerül a vég. A 50 év után még mindig gondol rám, azok élek mindesen, hogy messze még a vég. A néhány év után még mindig ég a láng, és remélem örökké így lesz, elkerül a vég. S a 50 év után még mindig gondolj rám, azok élnek mindesen, messze még a vég. Valahol minden máshoz vér, és csak a félből számít, és így hozzá.
50 év után még mindig gondolj rám, azok élnek képesek, lesz a még a még. Na, véget ért a rendezvény. Most pakolunk be az autóba. Tehát Peugeot 206-ról beszélünk, és hát eléggé sok minden befért. Székek, mindent hoztunk. Első ülésen is. Nekem egy topláda. Igen. Daninak most pakoljuk be a szubokat. Már mindent itt eltüntettünk. Erősítőt még darab. Szubokat megy Daninak a Fordjába. Úgyhogy én megköszönni, hogy megnézzétek a videót. Jó kis buli volt. Baláskám, gyere! Te is gyere! Itt mindenki elköszön, itt van Adri is. Gyere Balázs, gyere! Hol vagy? Hol? Sziasztok! Hello.